No, hello, sziasztok! No, lássuk csak, hogy mifán fog teremni ez a játék. Ugye arról volt szó, hogy Sokotóval fogok elkezdeni játszani. Na, akkor lássuk, hogy mi is lesz. Legyen meg a nagy beköszönés. Aztán majd levágom az elejéről. Majd levágom az elejéről. Na jó van. Hello, hello, sziasztok, kedves barátaim! Én Jani vagyok, és ez a Maja Games, köszöntelek benneteket. Elkezdem első élő TikTok streamemet a mai nap alkalmával. A Victoria 3 játékban az 1.13-as verzióval, szóval ennek a végigjátszását láthatjátok majd az egyik nemzettel, ami nem más lesz, mint Sokotó Nigériának az elődje. Szóval ővele fogunk játszani. Mik a tervek? A tervek a következők. Én úgy tervezem, hogy Nigériában megpróbálom itt ezt a afrikai részt igazából egy országgá tenni saját magamnak. Aki ismert tehát egy kicsit ismeri is a játékot, az tudhatja, hogy itt vannak lenne a legnagyobb aranytartalékok a játékban, amit érdemes lenne megszerezni. Aztán ezen felül majd még meglátjuk, hogy merre visz a sorsunk. Szóval magával alapbeállításkon fogok játszani, és nem állítok be semmi nemű, hogy is hívják ott. Hirtelen akartam mondani, mi az már az Iron Man módot. Tehát azt nem fogom beállítani semmiféleképpen, mert volt már, mikor lefogyott a játék, és nem szeretném, hogyha megsérülne maga a fájl, és utána nem tudom visszacsinálni az egészet, aztán kezdhetem előről. Szóval ténylegesen teljesen alapbeállítások mellett fogok játszani, és így fogom megpróbálni Sokotót végig vezetni az 1936-os évekig. Jó, szóval tényleg semmi hú de hú beállítás nincsen, tök alapon. Sokotóval kezdjük is el az első TikTok live-omat. Hello, sziasztok, aki csatlakozott, köszöntelek benneteket itt a Maja Games-nél. No, mik lesznek az első kezdeti lépéseink? Lássuk csak, ugye Sokotónak nagyon nagy népessége van, tehát mindjárt csak itt East Houselandban van 2,5 millió ember, tehát rengeteg emberi erőforrásunk van. Ezen felül pedig hát viszonylag jó nyersanyagokkal kezdünk, mert itt Nigériában, a konkrét nigériai tartományban azért vas, ólom és fa is azért bőségesen elérhető a kezdeti iparosodáshoz. Jó, amit én biztos, hogy csinálok most így a legelején, az, hogy mindjárt hol van? Itt van. Az írás tudásnak annak úgy elég erőteljesen nekiesek, tehát promotálom az írás tudást. Oké, egyszer, tök jó. Jó, a másik, mindjárt kezdetek kezdetén egy ilyen, hát hogyha más csokat is néztek, követtek akár tehát más felületeket is követtek, azért lehet látni elég sok pláne külföldi videót, hogy miként és hogyan kell játszani ezzel a játékkal. Én Sokotót már egyszer teszteltem, még mielőtt elkezdtem streamelni, nem igazán jött össze úgy semmi, és aki esetleg követte ráadásul a YouTube-os streamemet, amivel ugye tegnap befejeztünk, hát nem igazán jött össze, maradjunk annyiba, tehát nem igazán jött össze, hogy ott egy olyan hú de nagy nemzetet rakjunk össze. Ugye Magyarországgal játszottam ott, 1845-re kilázadtam az osztrák fennhatóság alól, és hát végül igazából egy szép nagy kongói gyarmatunk lett, ami amúgy tényleg egy nagyon nagy eredmény, és ha jól emlékszem, akkor a 8-ok lettünk magába mi az már a világranglistán. Hát ugye most mi így Sokotóval azért eléggé, hogy is mondjam, pici nemzet vagyunk. Ugye maga a ranglista az itt látszik, ugye értelemszerűen ebbe az időszakban, az 1800-as években ugye Nagy-Britannia
az első, Oroszország meg magával csak az emberi mi voltjával és a nagy területével ugye a második, szóval ugye a britek rendelkeznek a világ legnagyobb gyarmatbirodával, akik ugye jelen állás szerint ugye Indiát is teljes ellenőrzésük alatt tartja. Az 1.12.4-es verzióhoz képest, mert ugye ez már az 1.13, annyi változás van, hogy Ausztrália az nincs egybe. Tehát az előző verzióban ugye itt már egy egész Ausztráliát láthattunk, itt bizony ők még szépen elkezdenek majd gyarmatosítani, és majd csak lényegében utána fog majd kialakulni maga Ausztrália. Milyen változások vannak még a játékban? A játékban most már kettészedték a hajóipart és az építőipart. Mostantól kezdve a hajóknak ténylegesen mi az már életerejük, sebzésük, mindenük van a játékban, szóval egyesével kell legyártani az összes hajót. Ehhez lett egy új törvénymódunk is, ami majd meg fog jelenni, miután nem vagyok annyira buta ahhoz, hogy hajózhassak ezzel a nemzettel, másrészt meg, hogyha van kikötőnk, tehát ugye szereznünk kéne kikötőt. És itt azt úgy fogjuk megoldani, hogy itt mindjárt kezdésben is fogunk kezdeni háborúzgatni. Jó, kormányzatba igazából ugye, hát ekkoriban a kalifa, ugye a Fudió dinasztia uralkodik, itt Sokotóban. Természetesen a földbirtokosok itt a legnagyobb hatalommal rendelkeznek a vallásosok támogatásával, de én amondó vagyok, hogy berakom még a katonaságot is, nem változik semmit a kormányzatunknak a legitimációja, szóval ezzel nincsen úgy probléma, és kezdésből mindjárt azt mondom, hogy ez a régi feudális hadseregi berendezkedésből legyetek kedvesek ezt a törvényt légy szíves meghozni, és mindjárt koncesszióra is kezdek jutni a vallásosokkal. Így tudok egy kis pluszt, bónuszt adni ahhoz a játékban, hogy a törvények még inkább mi az már elkezdjenek, hogy is mondjam, tehát hogy át tudjátok tolni a törvényt igazából. Na, csak megtanulok még végre beszélni is. Csak meglepődök, hogy vannak itt velem, akik itt velem tartanak. Sziasztok, köszöntelek benneteket itt a Maja Games-nél. A Youtube-on ez sajnos nem volt számomra megszokott. Jó, koncesszióra jutok inkább, úgy vagyok vele, ami azt jelenti, hogy fixálni fogja itt a vallásosoknak a politikai erejét majd a következő időszakban, de ez engem annyira nem izgat. Egy másik új változás a játékban, hogy az egy dolog, ahogy a mobilizációba belenyúltak egy picit, hogy most már ilyen léggömbök lesznek majd a játék végére, meg én még itt nem tudom, ez meg ha jól látom, ez talán lángszóró. Szóval, hogy itt vannak ilyen plusz bónuszok magának a hadseregnek, ugye ez ugyanaz érvényes majd a hajókra is. Viszont ugye 4 generálisunk lehetett egyetlen egy ilyen hadsereg alatt, most már csak egy van. Tehát egy hadsereg, egy darab tábornok, kész, jó napot kívánok, több nincsen. Na lássuk, valakit nevezzünk ki, aki úgy tetszik nekem, és nagyon számít a lojalitás innentől kezdve a játékba, és ráadásul külön még itt lehet amúgy, itt ezen a fülön, itt végig lehet nézni az összes, tehát itt a population fül alatt, amúgy itt a legvégén, itt a befolyásosabb embereket, meg mindenkit végig lehet nézni, hogy ki kicsoda, micsoda, miért micsoda, és itt lehet velük még így külön akár így interaktálni. Jó, ugye ő az uralkodó, hát az uralkodót azt szerintem mindenféleképpen ki fogom nevezni egyszer mindjárt a hadsereg élére, mert én szeretném, hogyha egyszer ő vezetni a hadsereget, mindjárt 50 főt tud vezetni. Oké. Ki van még, akit esetleg ki lehetne nevezni, és nem kell, nem csak maga az uralkodó, akkor valakit még föl kell vennünk. Jó, akkor én mindjárt szét is osztom a sereget, azt mondom, hogy a fele ide, fele oda. Úgy, köszönöm szépen, és akkor ehhez veszünk föl egy új emberkét. Látjátok, aki itt már benne van, azt itt ide átmozgathatnám ugye már a második hadtesthez is. Jó.
Na lássuk csak közben, én a TikTokot itt megpróbálom egy kicsit beigazítani magamnak, hogy hát ha jobban látom itt az élő csevegést és társait. Bárkinek bármi kérdése van, óhaja, sóhaja, nyugodtan írjátok meg kommentben, vagy hogy mi hogy működik, amire tudok válaszolok tényleg. Köszönöm szépen. Na, lássunk egy kis mini állítgatás. 100%-osan mindent ezek szerint nem tudtam beállítani. Aha, így. Na, így azért egy fokkal jobb. Oké. Jó, és a kép meg nem ment el, ugye? Ugye nem ment el a kép. Véletlen, mint hogyha belenyúltam volna, de úgy látom, hogy nem. Jó, király. Oké. Na, tök jó. Na, szóval tehát, hogy ez is egy újdonság így a játékban. Na lássuk csak, ő egy moderét nem igazán szeretik, ami nem baj, mert akkor lehet, hogy nem fog annyira lázadozni, viszont a hadsereg, aki annyira nem lojális, az nem tetszik. És akkor ugye vannak itt ugye ilyen offenzív és explorer. Nem is rossz. Tradicionalista. Igen. Ő meg nagyon jól tud védekezni. Na, az már azért az se rossz. Az se rossz. Na lássuk csak, akkor, hát mit tudom én, 30 év, de nem 30-at tud vezetni, nekem 35 kellene. Jaj, nem akarok promotálni senkit. Viszont ő meg, na, te veled mi van? Igen. Na jó, legyél te. Legyél te. Ő nagyon lojális, és akkor azt mondom, hogy innen átküldök az első 6 testbe még 5 embert. Miért csinálom ezt? Azért, mert mindjárt nekiállok háborúzni kezdésből így a játék elején. Jó, itt így átküldök 5 embert, 6 nap alatt át is érnek. Tök jó. Na, oké. Mi van még, amit nekünk csinálni kéne? El kéne kezdeni építkezni. Építkezni úgy fogunk, hogy... Hol van a legtöbb ember? East Holland. Hol a legolcsóbb East Hollandba. Jó, akkor légy szíves, egy 2 darabot oda rakjál le nekem. És mindjárt fát is elkezdek majd építeni, mondjuk egy... Hát, mit tudom én, egy 5-öt, mert az úgy tök jó buli. Jó, büdzse. Pénzben amondó vagyok, hogy hát a hadsereghez így nem kell igazán nyúlnom jelenleg. Külön adót kivetni, most én amondó vagyok, hogy nem szeretnék. Jó, meglátjuk, hogy az építőszektor meg mindenki az majd hogy kezd el dolgozni. Jó, akit mindjárt kezdésből megtámadunk, az Olyó, és őt Conquest-tel fogjuk megtámadni, mert én nagyon... A hollandok mindjárt kezdésből lehet, hogy beszállnak a buliba? Nem már. Gobír, meg mit tudom én. Na jó, mindegy. Nézzük meg. Nézzük meg. Jó, felveszem a játéknak a sebességét maximumra, és akkor innentől kezdve mindjárt elkezdjük a játékot. Közben nézem a hozzászólásokat, hogy esetleg bárki hozzászólt-e a játékhoz. Nézem, figyelek, de úgy látom, hogy még senki nem érdeklődött semmi iránt. Jó, oké, király. Jó, akkor nem maradtam le semmiről. Na, merre vagyunk arccal előre? Itt. Na, oké. Na, kezdjük el akkor a játékot. És lássuk, hogy milyen... gyorsan akartam mondani. Technológia fog elkezdeni terjedni. Steelwork, Gunsmith és a Stock Engine. Oké, akkor lássuk is, hogy az melyik kicsoda. Tehát itt a Steelwork, mindjárt egyből az acélipart azt fel is nyithatnánk. Katonaságban a fegyvergyártás lényegébe, és Society-ben, tehát a szociális ágon pedig a stock. Na hát roppantúl jó, hogy pont te kezdtél el nekem itt terjedni. Na jó, mindegy, hát ez van.
sem tudok mit csinálni. Production. Nem urbanizáció, és akkor ez nyitja ki az Iron Frame-et, tehát a vas szerkezetű építkezést. Jó, meglátjuk, hogy gyarmatosítani is kéne. Na, mire kattanjunk rá? Katonaságra még nem tudunk, azzal nem foglalkozunk most még, viszont az acélipar az amúgy nem egy rossz dolog, de én amondó vagyok, hogy inkább kattanjunk rá erre a technológiára. Aztán mellékesen mindjárt el is kezdjük javítani a kapcsolatot a nagyokkal, tehát a britekkel mindenféleképpen. Ugye a hollandok szállhatnak be a buliba itt, tehát akkor a hollandokkal is elkezdjük javítani a kapcsolatot. Vagy, tudjátok, hogy nem is, Egyiptommal. Egyiptom az nekem kelleni fog majd, mint szövetséges. Jó, 15 katona, az nem egy hú de hú, szóval én amondó vagyok, hogy akkor mindjárt kezdésből mobilizálom is a hadsereget, és rakom is a frontra ide, befele, lefele. Jó, zulujak azok javítják velünk a kapcsolatot, tök jó. És osztrákok is, meg burgú is. Na, meg valami a flandriaiaknak a nemzeti ébredése, az íreknek a nemzeti ébredése Münsterbe, normandiaiak nemzeti ébredése, a hollandok kolonizálnak, dánok kolonizálnak, hihetetlen dolgok. Na, közben a törvény módosításba mindjárt belekotyog mindenki is, tök jó, rettentően örülök. Jó, na, akkor beszáll-e uták? Szki, nem ti vagytok? De. Értem, és ti hogy akartok ide jönni? De hát én felőlem beszállhattok. Jó, mindegy is. Jó. Hát akkor haladjunk tovább így a játékba. Figyelj már. Neked azt mondtam, hogy menjél a frontra. Köszi. Úgy és támadni kell. Jó, igen, tisztában vagyok vele. Kitörtünk akkor már így az első háborunk is. Ugye Olyó ellen. Csak azt nem értem, hogy organizációban miért. Ez gyönyörű. Gyönyörű. Na jó. Közben neki megyünk Beninnek is. Benint is szeretném elfoglalni. Mobilizáljuk ezt a hadsereget is. Hát még a végén még ki is kapunk kezdésből. Ez gyönyörű. Na, nézzük csak ezt meg. Na, lássuk. Hogy van? Ti vagytok a... Ti vagytok a... Jó. Védekezésre. Ti pedig... Ide. Az uralkodó levezeti a dolgokat. Na, építőszektorunk... Az jelenleg működik. Na, még egy... Tehát ez gyönyörű. Gyönyörű. Úgyis kacok, én szeretném, hogyha... Jó. Kaptunk egy statbacket. Nem baj. Jó, építkezéseink haladnak, és akkor kitört a következő háború. Na, akkor... Legyetek kedvesek Beninbe bevonulni. Na hát az uralkodó az már mindjárt kezdésből intézi a dolgokat, nagyon helyes. Közben egy újabb event. Authority Standard of Authority-t veszítünk. Semmi nemű életszínvonalat nem szeretnék rontani. Na. Na. Átlépett bevezetésbe a törvény. Végre valahára.
És kész is. Benint ennyi volt. 1836 végére, így a játék elején már el is foglaltuk. Amit fogok csinálni Beninnel, az az, hogy be fogom tagozni, rendes állammá fogom tenni, de ahhoz még kell egy kis bürokrácia, mert nem szeretnék nagyon pénzt veszíteni, szóval egyelőre ők így maradnak. Jó, és akkor viszont ti védekezésből menjetek át támadásba. Na, oké, király. Eddig nem vagyunk rosszak. Na, hogy áll a csata? Na, hát az uralkodó mindjárt megjött, azt akkor itt intézi a dolgokat, nagyon helyes. Jó, mi van még? Aha. Na, Beninbe van valami... Benint ezt mindenféleképpen meg kellett szerezni, szén, vas és fa miatt, tehát rettentően meg kellett. És itt van 10 katona Beninbe. Én amondó vagyok, hogy az a 10 katona Beninbe, az nekünk nem kell. Szóval nekem ne legyen most így pluszba, az az egy építőszektor az megmaradhat, és akkor olyót fogjuk közbe itt elnáspángolni, elég durván. Maga egy csata az így néz ki, tehát az semmilyen hú de hú, igazából egy ilyen alapvető szimuláció, aki egy kicsit ismeri magát a Paradox játékokat, azok már hozzászokhattak az ilyen automatizált frontvonalakhoz. Régebben az EU4-ben, vagy most például akár még mindig az EU5-ben is. Mi az már, mit akartam ezzel mondani? Tehát ott még egységeket mozgattok, tehát direktbe úgymond a sakbábukat, tehát megfogod azt a sakbábut, azt elküldöd ide, akkor az elmegy ide, most mit én, az 10 000 katonát jelent, tehát hogy ott még így lehet így össze-vissza sakkozni, tehát ott nem ilyen kialakult frontvonalak vannak. De ahogy látom, így nagyjából a csata az így ennyi is volt. Itt az utolsó csata, amit nagyon durván megnyertünk. Olyónak szépen leketyeg, utána meg ezzel a kedves kis államkával meg majd békét kötünk, mert tudomásom szerint így van, semmi nemű. Én el szeretném foglalni, semmi nemű követelése nincs, ellenünk ő csak beszállt a puliba. A következő közben, amit érdemes lehet mindjárt egyből megtámadni, az Dahomey, megint csak a tengeri kikötő miatt, meg az, hogy elzárjuk itt a befele, mondjuk úgyis gyarmatosítani fognak, elég valószínű itt a britek, franciák, mindenki, tehát be fognak ide jutni, de legalábbis itt ezen a felén, mert ezeket lehet gyarmatosítani, ezeket az ilyen fehér területeket lehet gyarmatosítani, szóval be fognak ők idáig jutni, de addig nekünk itt muszáj mindenféleképpen rendet rakni. Jó, amit én még itt amondó vagyok, hogy foglalni kell, az akkor talán Bornu, Vadály. Nem, Bornút azt mondom, hogy tributárrá tesszük. És már megyünk is oda háborúzgatni. 16 egység. Jó, hát az uralkodó az majd intézi a dolgot, és el szeretnék jutni minél előbb Egyiptomhoz, tehát Egyiptom közelébe. Egyiptommal pontosan ezért javítom a kapcsolatot, mint az állat a legeleje óta, a britekkel meg azért, mert ők a legnagyobbak, szóval, mert miért is ne? Jó, egyelőre itt ezekkel jók vagyunk, lehet, hogy nekünk kéne még egy építőszektor, és akkor azt az építőszektort mondjuk betesszük ide. Jó, ez menjen is előre, köszönöm szépen, és akkor amondó vagyok, hogy utána még jöhet nekem fa. 77 Beninbe. Beninbe most nagyon lassú az építkezés, szóval oda nem igazán szeretnék, de még egy 5 fát azért szeretnék. Jó, ennyi volt, meg is van ez a háború is. Most már éppen Bornut fogjuk
adófizetővé tenni, erre jut eszembe. Nektek mennyi pénzetek van? 800? Mondjuk az a 800 is nekem elég hasznos. Szóval 5 éven keresztül még 800 pénz, az nekem hasznos, szóval én azt is hozzáteszem. Na, és 37-re a professzionális hadsereget be is vezettük. Sokotóban. Király! Na, következő lépés, ami törvényekben nekünk jó lehetne, az mindjárt a Capital Fleet. Samondó vagyok, hogy ezt így legyetek kedvesek, és koncesszióra jutok veletek, szóval vezessétek be sürgősen. Na, ez a háború kitörhetne már, na, Bagiminek neki tudunk már menni? Még nem. Ugye az előző verzióban is benne volt, és most is benne van, hogy amint egy diplomáciai játéknak vége, abban a pillanatban igazából már tudtok indítani egy újat, tehát hogy nem kell itt várni, hogy jaj, most én ezt így legyőzöm, meg nem győzöm le, meg nem tudom, szóval, jaja, tehát hogy azért az úgy nem rossz, tehát hogy így lehet azért haladgatni. Bornu visszalépett, ő nem hajlandó nekem fizetni pluszba pénzt még, szóval így harc nélkül megadták magukat. Ennek azért nem örülök, mert így meg nincs mobilizálva a hadsereg, de nem baj, akkor amondó vagyok, hogy támadjuk őt. Meriniai királyság jön. Jó van, jöjjön. Jó. Ó, Ujóba is van sereg. Ezt így köszönöm szépen, nem kérem, és ott is van egy Construction Center. Tök jó. Na, akkor ti már mobilizálódhattok is. És mehettek a frontra. Na, közben a Capital Shipeknek a bevezetéséről szól a dolog. Jó. Kicsit azért nyírbáljuk meg így a vallásosoknak a hatalmát. Amondó vagyok. Mindenkinek nagyon szépen köszönöm, aki benéz hozzám, akár csak hozzászól, dob egy lájkot, vagy ilyesmi. Nagyon szépen köszönöm, ez az első TikTok élőadásom, szóval. Szóval hát igen. Na, közben haladunk itt ezzel a háborúval is. Na, már a szövegezés fázisába át is lépett hogy hívják? A törvény. Javítani nem tudom a kapcsolatot, nem tudom javítani a kapcsolatot, mert ugye Egyiptommal meg a britekkel javítom a kapcsolatot. Technológia az még messze van, 16 hónap, hogy el tudjak kezdeni rivalizálni, szóval ennyi. Jelenleg nem tudok mást. Oké, Vadály. Vadályjal. A next country. Úgy, már megyek is neki. Nem téged mobilizállak. És küldöm is ki a frontra. Ez már meg is van. Juhu van. Úgy, viszont ide nem kell ez a Construction Center. Így. Azt viszont lebontom. Ide szeretném majd összpontosítani a dolgokat. Értelmiségi, akár kicsoda jön. Az mit jelent? Lesz egy tanácsadónk? Belőlem lehet. Darfur. Na. Elvileg Darfurba eljutok. Jó lesz az. Na. Következő. Anti-francia liga. Nem, a franciákkal javítjuk a kapcsolatot, az sokkal jobb. Higgyétek el, nekem sokkal jobb.
Még kaptunk 15%-ot hozzá. Nagyon jó, hát ez a törvénybe lesz majd vezetve. De ha már itt tartunk, nekünk még ugye hajóiparunk nincsen. De azért attól függetlenül létrehozhatunk egyet, mert miért ne? És mindenféleképpen capital ship-et szeretnék csinálni, és a legolcsóbbat, hogy legyenek hajóink. 80 construction pont, 9000 pénzbe kerül. Tehát ugye amiről beszéltem, hogy bizony ez így fog kinézni innentől kezdve, hogy ténylegesen a hajóknak van életereje mindene, szóval ezt így kell legyártani majd a hajókat. De hol vannak a capital ship-ek? Nem fregátot szeretnék, hanem őt. Ilyeneket szeretnék majd gyártani. De ahhoz meg kell a technológia? Power of Pursuit, Dockyard, Ship. Igen, ahhoz majd kell ez. Jó. Akkor ráérek. Ráérek még ezzel. Na, elindult a háború, és akkor a mondó vagyok, hogy Darfut meg Conquestelem. Jön Gáza, a Merinai Kingdom, nem érdekel. És már támadom is Darfut, minél előbb el szeretnék jutni az egyiptomiakhoz, javítva a kapcsolatot. Nagyon sok lesz a radikálisom, ez tény. De majd más nem intézzük. Jó, egyelőre jók vagyunk, el vagyunk. Az már meg is van, már megyünk is Darfuba. Amit megvan az, én lehet, hogy utána rámegyek a választásokra. Kéne még támadni. Lehet, hogy most egy kicsit le kéne higgadni, mert hogyha mondjuk megtámadom Dahomeyt, oda már beugranak a dánok. Igen. Sőt, Marokkó is jönne. És Marokkó hogy akar átjönni? 4 darab hajóval. Mondjuk 4 darab hajóval már át tud jönni. A dánok ugye itt vannak, de Dahomeyt igazából muszáj lenne még elfoglalnunk. Csak legyen ez. Magyar-osztrák rivalizálás? Mi történik itt? 1838-ba? A Romanov dinasztia? Egy triumvirátus? A horvátok is kilázadtak? Egy reformer? Franco Blazsik? Az igen? Az igen. A játék első 2 évében Magyarország már független is lett az osztrákoktól. Szép. Szép. Ez minden elismerésem. Ebből is látszik, hogy valamit változtattak magán tényleg a játékon. Na, oké, Capital Fleet bevezetve. Tök jó. Na, ami nekünk a következő lesz, az még egyelőre, ahogy látom, nem lesz. Semmi sem. Akik nem támogatják, a földbirtokosok nem támogatják. A radikálisaink, azok pedig igen, nő a radikálisoknak a száma, mert na. Lassan kifogyunk a pénzből, tehát az építkezéseket azt majd meg kell állítani. Vagy feljebb is tudjuk venni az adókat. De akkor még inkább megy a radikalizáció, szóval... Most egyelőre lehet, hogy nem szeretnék ezzel foglalkozni. Jó, még egy csata. Igazából nem... Tehát gyengék ellenünk, szóval nem tudnak velünk mit kezdeni.
Hát na, ez van. Hello, sziasztok! Szerbusz Balázs, köszöntelek itt a Maja Games-en. Éppen a Victoria 3-ba kezdtünk egy nigériát. És kész is van ez a csata is. Jó, nem tudom, hogy bárki követette engem, vagy nézte a YouTube csatornán lévő streamemet. Én nagy általánosságban úgy szoktam csinálni, hogy 30-45 percenként megállok, tartok egy picike kis szünetet, és utána folytatom az élő streamet. A mai nap még valószínűleg még egyre visszajövök, hála az égnek, hogy be tudtam így állítani mindent, és utána meg majd a holnapi nap folyamán leszek valószínűleg legközelebb. Jó, csak azért szólok, hogy mindenki tudjon róla. Na, akkor mennyi pénzünk van még? Még van 11, 8, 3, 7. Na jó, leállítom. Úgy töltsünk vissza egy kis lóvét. Ó, itt meg a hadseregeket le kell bontani. Sehol ezeken a területeken nem szeretnék látni katonákat. És építőipart se. Úgy, az se kell. Meg alapból nem volt. Jó, milyen terület van még, ami... Úgy, nem kell. Csak az alapvető hadsereg kell nekem. Na, a franciák azok már mindjárt el is kezdtek bulizni. Itt a baszba elkezdték elfoglalni az észak-afrikai területeket, a spanyolokhoz közel. Hát én nekem abban nagy beleszólási jogom nem lesz, sajnos. Na, ők már koordinálni. Na, lássuk. Mit tudnánk felajánlani? 31 egy defenzív paktum. De most már lepörgetem azt, hogy meglegyen az első technológia kikutatva. Na, történik. Éljen a kalifa? Éljen a kalifa. Na, tök jó. Egész jól haladunk. Egész szépen megnőtt. Sokotó. Úgy lépjetek ki, jó van, lépjetek ki. Hála az égnek, szeretnek minket itt a többiek. Törvények, bármi nemű olyan törvény, ami jó lehetne. Jelenleg nincs. Magát a guild systemet is amúgy átalakították, mert hogy most már csak 20% mínusz quality ad, amúgy 30% volt. Tehát annyira most már talán ez nem olyan vészes, de attól függetlenül azért persze nem éppen jó dolog. Na, befektetőink elkezdtek építkezni, hála az égnek. Hát visszaléptek, hát várható volt, hogy visszalépnek, mert franciák ellen nem túl sok esélyük lett volna. Szóval így ez van. Na, oké, jó van, megvan az első technológia is. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, és visszatérek majd a második résszel valószínűleg egy 10 perc múlva. Addig is legyetek jók, hisz tudjátok, Maja Games, mondj igent egy kis kikapcsolódásra. Na, sziasztok!